Az európai keresztény kultúra végtelen színességét mutatja be Kalmár Pál képzőművész legújabb kiállítása, amely a Fehérvár csurgói Károlyi kastélyban nyílt meg. A művész sajátos alkotói eszközeivel szeretné felhívni a figyelmet hazánk természeti és történelmi szépségeire. Egy plasztikus műalkotás, amely festék helyett üvegből készült. Kalmár Pál közel 20 éve használja az üvegszobrászat és a festészet eszközeit, ennek köszönhetően dolgozta ki sajátos technikáját. Ez egy festmény, amit az üveg felhasználásával készítek, ami azt jelenti, hogy színes üvegeket és átlátszó üvegeket 860 fokon olvasztok, és ebből egy képet alkotok, és ezt körülveszem egy kerettel. Kalmár Pál célja, hogy művészetével felhívja a figyelmet Magyarország kincseire, a táj és a természet örök szépségére, vagy akár legnagyobb történelmi személyiségeinkre, akik nem csak múltunkra, de jelenünkre és kultúránkra is hatással vannak. Merítek a magyarországi és a Kárpát-medencei, sőt az olasz kultúrából is, bizonyítva azt, hogy mennyire egyformák ezek a kulturális vonalak, és jelesül Magyarországon pedig ez kötelességünk, hisz ez adja gyökereinket, ez a kultúra, amit itt lát. A művész eddigi munkáiból válogató tárlat egyik különlegessége ez a festmény, amit egy krakkói templom belső inspirált. A kép egyedi nézőpontból jeleníti meg az épület díszeit.